Hello, ez egy új csatorna, ami, hát igen, ezen a csatornán World of Tanks-es, Minecraft-os és mesteremcés videókat fogok bemutatni. Na, hát ez most egy statisztikás és tankos videó lesz, amit bemutatok. Kérem szépen, ez egy ELC AMX. Kicsi tank, nagyon gyors, és elég nagyot lő, ha kifejlesztettük rá az új csövet. És nehéz egyértelműen megszerezni, mert az előtte lévő tank szörnyű. Ez egy VK2001D, hát ez nem egy rossz tank, ő inkább a lövéséről híres és a sebességéről. Egyszer ő keménységéről, lövéséről híres, a hátulja puha és az oldalánál a lánctalpa. Jagdpanzer, őt a Hetzer utáni tank van. Tehát a Hetzer után van egy úgymond Stuk 3, azt én eladtam, és a Stuk 3-ból lehet őt kifejleszteni. Ő se valami nagyon kemény, viszont elég nagyot tud lőni, és gyors. Karl, hát ez egy Minecraft tank, nem sokat tud, nem most annyira szeretem, de nem rossz. Crusaderőt még régről meghagytam, elég gyors, nem olyan kemény, és nem is lő kicsit. Ez egy M6, hát ő nem olyan, ő olyan közepesen kemény, nagyot lő, és nem olyan gyors. T29, ő egy 7-es szintű tank, hát ő már nagyon erőset tud lőni, viszont nem olyan gyors, és közepesen kemény ő is. Őt az M6-ból lehet kifejleszteni. T82, 3-as tank, ő se rossz, csak az a baj, hogy nyitott, én nem annyira szeretem, de meghagytam, mert mit árthat. M8 ágy, őt azért vettem meg, mert a Hellcat vonalról lehet vele elindulni, és ezért én a Hellcatot meg szeretném szerezni. Hát, ő inkább felderítő tank, nagyon gyors, és nem lő kicsit, elég nagyot lő. És az utolsó tankom egy KV-1S. Nos, ő egy szovjet tank, elég erős, nagyon kemény, nem valami gyors, nagyon nagyot lő, és nagyon kemény. Neki a mostani helyzetből a bal oldalán a tartályok alá kell lőni, mert ott az az egyetlen hely, ahol puha. Itt is a jobb oldalon, csak itt meg a jobb oldal alul. Ez a hátulja az neki nagyon puha. Szemből nagyon erős. Hát még annyit szeretnék bemutatni, hogy minden tanknál itt van ez a szervíz. Itt lehet a töltényeket és ilyeneket állítani, hogy mennyi töltény legyen. Akkor automatikus javítás, az azt jelenti, hogyha például megsérülsz egy csatában, akkor automatikusan visszajavítja. Ez a lőszer, ez arra jó, hogy automatikusan visszatöltse a lőszereidet. Akkor a fejlesztés, itt lehet fejleszteni, itt írja, hogy mennyi tapasztalatpontod van a tankon, és itt pedig azt, hogy mennyi szabad tapasztalatpontod van. És itt van, hogy mennyi összesen, ha a kettőt összeadod. És akkor itt lehet, hogy jó, ez ennyi kell, akkor én megnyomom, megveszem, és ezeket lehet itt intézgetni. Akkor még mit akartam? Ez a megjelenés, ez nem olyan jó, mert ez arany, és az aranyt azt igazi pénzért kell venni. De van olyan is, tehát például ha 30 napra vagy 7 napra veszed, akkor például lehet ezüstér is, de az nem olyan jó. Én nem szoktam venni. Na. Ennek a videónak még az is a lényege, hogy a statisztikám. Itt a 2745 csata, 45,87 a győzelem százaléka. A legtöbb elpusztított egy csatában az 7. Tehát volt olyan csata, amiben 7-et kilőttem. Akkor ez az egyik. Kitüntetések, ez az összes kitüntetésem, ami van, ami ilyen világos. Az azt jelenti, hogy az összeset megszereztem abból. Ami sötét, abból még tudok szerezni. Statisztika, hát ez azt mutatja itt, hogy milyen típussal mennyit mentem. Ez, hogy nemzet szerint mennyit mentem. Ez pedig azt, hogy szint szerint mennyit mentem. A járművek az... Hát ez az összes jármű, amivel életembe mentem. Nem kevés már. Hát 2013. szeptemberében kezdtem el űzni ezt a játékot.
de szerintem egész jól haladok. Hát ennyi lenne ennek a videónak a lényege. Köszönöm, hogy megnéztétek, lájkoljátok, és ajánlani tudom még 2 barátomnak, osztálytársamnak a csatornáját. Az egyik Banda Panda Minecraft egybeírva kisbetűkkel, a másik pedig Dodo MC, ugyanígy egybeírva kisbetűkkel. Köszönöm, hogy megnéztétek, ismét mondom, de nem fizelgek, lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Köszönöm!